Ebben a videóban azt nézzük meg részletesebben, hogy az elektronok milyen módon juthatnak be a testbe, és hogyan juthatnak el azon helyekre, ahol a helyreállítási, gyógyítási folyamatokat támogatni tudják. Ez egy meglehetősen szerteágazó és nehéz téma. Azért mondom ezt, mert az emberiség tudása a test működésére vonatkozóan egyrészt már nagyon mély, másrészt viszont bőven vannak olyan területek, amelyek kapcsán nem teljesek az ismereteink. A következőkben igyekszem kitérni azon főbb kutatási eredményekre, kutatási területekre, amelyek a földelés kapcsán fontosak lehetnek. Az egyik alapvető fontosságú tény az, hogy a testben lévő folyadékok elektrolitosak, ami azt jelenti, hogy mozgó töltéshordozókat tartalmaznak. És ez igaz a sejten belüli és azon kívüli folyadékokra is. És a testben létrejövő áramot ezek a testfolyadékokban lévő mozgóionok jelentik. Ezt a tényt érdekes megvilágításba helyezi az a megállapítás, amit James L. Oschmann, alternatív gyógyászattal is foglalkozó kutató írt le egy 2009-ben megjelent cikkében. Azt írja, hogy a teljes sejten kívüli és sejten belüli rendszer egy biofizikai tárlórendszerként, kvázi akkumulátorként működik. Ez végül is logikus és érthető is, mivel köztudott, hogy az emberi testben bioelektromos folyamatok vannak jelen. Például az agyban és az izmokban is elektromos tevékenységek zajlanak le. Azonban ez a megközelítés nem ad teljes mértékben magyarázatot a testben lezajló folyamatokra, mivel a valóságban sokkal gyorsabban megtörténnek a testen belüli változások, mint amit egy ilyen klasszikusnak nevezhető töltésáramlási mechanizmus lehetővé tesz. Egyrészt a szöveteken keresztüli töltésáramlás nem tudna annyira gyorsan végbe menni, mint amit a mérések mutatnak, másrészt pedig azok a fiziológiai változások, amelyek földelés esetén tapasztalhatóak, azok sem tudnának ennyire gyorsan lezajlani. Ez a kérdéskör tehát a mai napig nincs megoldva teljes mértékben. Az eddigi tudományos eredményekből az látszik, hogy elképesztően sokféle fizikai jelenség fordul elő a testben, és számos kérdésre nem is sikerült még választ találni. Szóval a következőkben elhangzó dolgok valószínűleg csak egy részhalmaz annak, ahogyan testünk valóban működik a földelés során. A legalapvetőbb fizikai jelenség ennek kapcsán az, hogy az elektronok a bőr felszínéről az áramvezetés általános szabályai szerint jutnak el a sérülés vagy gyulladás helyére. Tehát ez az elektronáram egyrészt a kisebb ellenállású útvonalakon fog haladni, másrészt pedig a töltéssűrűség gradiense határozza meg a töltések mozgását. Ez nagyon leegyszerűsítve azt jelenti, hogy arról a helyről, ahol sok a szabad elektron, onnan elmozdulnak abba az irányba, ahol kevesebb van. Illetve van egy további alapszabály, miszerint az ellentétes töltésű részecskék vonzzák egymást. Ez szintén egy alapvető befolyásoló tényező ebben a folyamatban. Az elektronok áramlásának pontos útvonalát azonban még számos tényező befolyásolja, például a sérülés vagy gyulladás helye, a különböző szövetrétegek és folyékony összetevők impedanciájától és egyéb jellemzőitől is függ. Ezeket a paramétereket pedig befolyásolja az, hogy testünk mely részei érintkeznek a Földdel. Végül pedig egy nagyon fontos tényező, hogy az elektronok áramlásának útvonala pillanatról pillanatra változik, attól függően, hogy éppen milyen fiziológiai változások mennek végbe a testünkben. Például már amiatt is változik, hogy a beáramló elektronok elkezdik csökkenteni a gyulladást a testünk adott részében. Szent-Györgyi Albert is vizsgálta, hogy hogyan történik az élő szervezeteken belüli töltésmozgás, és kutatásai során azt az elméletet vetette fel, hogy a fehérjékben a félvezetőkhöz hasonlóan történik a töltésáramlás. Ezáltal nagyon gyorsan tudnak a szabad elektronok vándorolni. Ez az elmélet mára teljesen elfogadott lett, és a végső konklúzió az, hogy az élő mátrixok legtöbbje, vagy akár mind félvezető tulajdonságokat mutat. Ez a félvezető elmélet egyébként azt is jelentette, hogy a sejtekben és szövetekben lévő fehérjék úgy működnek, mint egy áramkör, és ezáltal képesek energiát és információt áramoltatni a szervezetben. Szent-Györgyének az volt a meglátása, hogy a krónikus betegségek akkor jelennek meg a testben, amikor ezek az úgynevezett áramkörök nem működnek megfelelően. Tehát úgy gondolta, hogy a nem kielégítő elektronáramlás a betegség alapvető oka. Ami pedig igazán elképesztő az az, hogy a keleti gyógyászatban használt Chi elnevezés az éppen ezt az elektronáramlást jelenti. Tehát ez nem egy új elmélet, csak a nyugati tudománynak ezt újra fel kellett fedeznie. Ezen elmélet kialakulásában komoly része volt tehát Szent-Györgyi Albertnek és kortársának Robert Millikannek is, aki 1923-ban kapott Nobel-díjat, többek között az elektron töltésének megméréséért. Tehát az eddigieket összefoglalva,
A kezdeti kutatások arra világítottak rá, hogy ionos vezetési és félvezetési folyamatok mennek végbe a testben. Azonban további kutatások során más fizikai jelenségeket is feltártak. Ezek a következők voltak: kvantummechanikai alagúthatás, a test molekuláris szövetében és annak mentén létrejövő töltésátvitel, rezonanciatranszfer és szoliton jelenséghez kapcsolódó folyamatok. A kutatásoknak volt egy másik, igen jelentős területe, mely feltárta azt, hogy létezik egy olyan, az egész testünkre kiterjedő kommunikációs rendszer, amely elengedhetetlen része az életfolyamatainknak. Ez azt az elnevezést kapta, hogy élő mátrix. De miből is áll ez a mátrix? Egyrészt a sejteket körülvevő extracelluláris mátrixból, másrészt a citoszkeletonból, ez magyarul a sejtváz, végül pedig a nukleáris mátrixból. És ezek így együtt képeznek egy szövettenzigritás mátrix rendszert. Lényegében ez a mátrix az alapja a testben lévő struktúráknak és minden fiziológiai folyamatnak. És ami nagyon érdekes, hogy ez az élő mátrix képes létrehozni és továbbítani vibrációkat. És ezek a vibrációk nagyon különböző formában terjedhetnek a testben. Mert lehetnek mechanikai hullámok, de lehetnek elektromos jelek is, vagy mágneses és elektromágneses mezők, illetve hő és fény formájában is terjedhetnek. Ebben a témakörben egyébként nagyon komoly munkát végeztek Alfred Pischinger, osztrák kutató és kollégái. Rájöttek arra, hogy ez a szabályozó rendszer felelős az összes élettevékenységért, beleértve a sejtek táplálását, a salakanyagok és gyulladások eltávolítását, a védekezést és sérülések helyrehozását. Emellett rávilágítottak arra is, hogy az extracelluláris mátrix nem csupán egy passzív kitöltőanyag, hanem egy dinamikus, vibráló, élő összetevője szervezetünknek. És ami nagyon érdekes, hogy megfelelő körülmények között ez a teljes testet behálózó mátrix képes egyetlen egységként reagálni. Tehát a test valamely pontján ért behatás azonnal eljuthat a test minden részébe. Más kutatók is foglalkoztak ezzel a témával, és például egy 2000-ben megjelent cikkben az szerepel, hogy a legtöbb élettevékenység, információcsere és elsődleges szabályozás a mátrixban történik, és nem az idegrendszerben. Tehát ha a mátrix funkcióit valami megzavarja, akkor a védekező és helyreállító, gyógyító rendszerek működésében szintén zavar keletkezhet. Ezzel magyarázzák azt is, hogy a kézzel végzett kezelések azért lehetnek annyira hatékonyak, mert képesek a mátrix eredeti funkcióját visszaállítani. Szentgyörgyi Albert kutatásai szintén azt mutatták, hogy a molekuláknak nem is kell érintkezniük ahhoz, hogy kapcsolatba lépjenek egymással. Azt állította, hogy az energia az elektromágneses mezőn keresztül áramlik. Az elektromágneses mező pedig a vízzel együtt alkotja az élet mátrixát, amelyben a víz olyan struktúrákat vesz fel, amelyek továbbítják az energiát. Szintén Szentgyörgyi Albert mondta a következőket: úgy tűnik, hogy a tudásunkból még hiányoznak olyan alapvető tények, amelyek szükségesek ahhoz, hogy igazán megértsük az élet működését. Elképzelhetőnek tartom, hogy a biokémiában új fejezet kezdődik, amelyben a kvantummechanikának kiemelt szerepe lesz.